Így egyen rá sem merem hinni, hogy ez megtörténik. Talán így a Chicagónak és a kabarénak a stílusa áll hozzá legközelebb. Igazi jó zenés előadást élő zenével lehet jól játszani. Egy színésznek az egy csodálatos dolog, amikor egy mesterművet színpadra ad. Énekelni, táncolni kell, a legnehezebb műfaj. Érdekes, izgalmas, vérbő komédia, ugyanakkor megvan a maga története, drámája, tehát van miért izgulni. Kaktuszvirág, a Julian Dayford szerepe az egyik kedvencem. Azt gondolom, hogy egy csibész emberről van szó, és én az ilyen csibész fiúkat nagyon szeretem. Meg fogom találni az igazságát, biztos vagyok benne. Réteges, érdekes személyiség, nagyon erős szeretete van, gondoskodni akarása, anyai ösztönei, és hát ez mindez az ő főnöke és ideája felé irányul, és hát egyszer csak ez kölcsönös lesz. Az élőzenekar az egészen más, mint amikor zenei alapról játszunk, mert minden pillanat más, és valóban újra születhet zeneileg is minden előadáson egy-egy nóta. Amikor elolvastam az eredeti darabot, amit 64-ben mutattak be, azt hiszem Modrogi Gyula és Vojtági főszereplésével, sok minden azt éreztem, hogy ez kicsit eljárt fölötte az idő. És kiderült, hogy nincs is már eredeti színdarab, mert a francia kiadó is oly mértékben porosnak érezte a könyvet, hogy 2011-ben újraíratták az eredeti francia darabot is. Átiratták a szerzőkkel, és ennek az új darabnak egy új fordítását játsszuk. Minél több ponton vannak kiemelkedő képességű emberek, tervező, fordító, zenekar, színészek, annál valószínűbb, hogy az egész is nagyon jó lesz, és hál' Istennek úgy áll össze a stáb, hogy minden ponton tényleg élvonalbeli neveket és embereket nyertünk meg a produkciónak. Én úgy gondolom, hogy a vége mindig a közönség. Tehát, hogyha az ember elkezd egy produkciót, akkor abban gondolkodik, hogy jut el a közönséghez, és hogy a közönséget kiszolgálja. Ezt nem csak én mondom, hanem a háború előtti hollywoodiak is így fogalmazták meg. Volt szerencsém olvasni, hogy kiszolgálni a közönséget. Azt kell, hogy mondjam, hogy egy frissebb, leporoltabb előadást hallhat majd a közönség. Akár egy